Milyen? Hölgyeim és uraim, itt láthatják Kincsi mestert, ahogy süti a Leszkovácski Pieszkavicát. Szerbusz, Kincs. Oké, itt a Bubu is. Bubu, szerbusz. Mi a helyzet? Kérdezz, urat! Jani, ne kamerával vágjunk! Körbe megyünk, itt a Petra. Hoppá! Ha? Tök buli. Bubi kap egy csapát, ez elég itt lassan ég. Baszki oda néz, hogy egy csók. Öcsém, rohadt jó. Hoppá! Ó! Fasza. Peti jó itt már ilyen. Hát na megvasszad. Peti már eszik. 2, 3, 4. Kincsi már nézi. Nézi a tegnapi remek művet. Aztán itt láthatjuk Biák Tibor, ahogy próbál, nem tudom mit, valami halat fogni. Mélyebbre tedd be azt, hogyha majd jön, akkor majd van. Itt a Dávid. Ó, baszki, mekkora nyeled van, botod. Szabi, mondj valami szépet. Köcsi. Már vagy 1 órája itt vagyunk, de még semmit nem fogtunk. A nap fénypontja egy sikló volt. Vagyis volt. Majdnem. Lájkolod? Helyes. Hát, nem úgy néz ki, hogy lesz valami nagy fogás. Minek? Kamera mennek? Igaz, nem olyan kamerával, most már ilyen kamerával. Jó, van, ez fejlesztett, tudod, fejlesztett. Csipi? Csipi? Csipi, hát. Van szonyog? Rég lekamerálva. Ja, nincs az előbb azt mondta, hogy 29 fokos a farad. Alapul én egy izén sincs rajta a videón. De rajta van. Főleg a végén. Mit? Mi van rajta, Jani? Ezzel még nem vagyok rajta, majd nem sokára rajta leszek. Kicsit egyebb mélyebbre. Lucs. Tudod, cipőm, sportcipőm már benne van. Sport. Mekkora dög. Várjál, na, akkor legyünk benne, látod? Hello, hello. Most képet lehet? Hát kép neked, vagy? Ez nem gép, vagy kamera. Ha? Én itt legyek benne, tessék. Jaj! Tibor az életveszély. Olyan így nyomkodj így. Egész engem fogsz venni. De messze vagy most. Hogy meglegyintetted a hangot, hogy így ezt leugrott mindjárt. Jó is. De meg fél lett hívva, ugye. Én meg akarsz pontba? De jó. Petinek, hogy nőtt aláig ki a amikor tán. Jani kiúsztat mind a passzidét. Fogunk egy megkezdj, batya. Simán belesüpped. Jani, you süpped el. Nézd a színét arra. Tavaly alatta. Legyen valami a videón, baszki.